Itt állunk a Rákóczi út 63-mal szemközt. Kevesen tudják, hogy a mögöttem látható épület a budapesti futballtörténelem egyik kulcshelyszíne. Itt székelt ugyanis 1926-tól megalakulásától kezdve 1933-ig a BLASZ, vagyis ahogy akkoriban nevezték, az MLS égisze alá tartozó Budapesti Labdarúgók Alszövetsége. Korábban 13 éven keresztül ez volt a Magyar Labdarúgók Szövetségének székháza. Hatalmas 4 emeletes palota, amelyben az MLS új tanyáját felüti. A lépcsőházból egyenesen az MLS tágas előszobájába jutunk, amelyből a kisebb egyesületek bőrzeszobájába lépünk. Jobbra ettől a hatalmas tanácsterem fogadja a látogatót. Komolyabb és a tanácsteremnél is ünneplőbb színbe öltözködik az elnökség szobája. Aranycsíkok élénkítik a Rákóczi útra tekintő szobának sötétzöld tapétáját. A parkettet szőnyeg borítja, amelyre ízléses bőrgarnitúrát és díszes íróasztalt állítanak. A falakat nagy eseményekre emlékeztető sportképek tarkítják, amelyekkel együtt rendkívül vonzó az elnöki szoba milliója. Itt helyezik el üvegszekrényben az MLS díjait is. A könnyű varieté műsorok, ledértáncos nők és a bohém komikus tulajdonos miatt is népszerű Steinhardt mulató fölött alakították ki 1913-ban a futballszövetségi főhadiszállást, amely aztán látott egyet-mást a következő évek során. 1922 tavaszán például az egykori válogatott futballistából és miniszterelnökből lett új MLS elnök, Friedrich István furcsa beiktatását. Az MLS újonnan választott elnöke, Friedrich István nyugalmazott miniszterelnök úgy 7 óra tájban teljesen váratlanul megjelent sportunk büszkesége az MLS Rákóczi úti helységeiben. Friedrichet a mit sem sejtő elnökség tagjai helyett a bejáratnál lárma, füst és vegyes szagok fogadták. Szerda lévén a második számú fegyelmi bizottság ülésterme előtt csupán 267 kiállított úriember tolongott, Friedrich belépése különösebb feltűnés nélkül történt. Az új elnököt az elnöki szobától a hatalmas, hullámzó, zajgó és illatos tömeg választotta el. Ő azonban most már úgyis mindegy kiáltással megpróbált áthatolni a tömegen. Már körülbelül félúton lehetett, amikor egy marcona külsejű tolongó rászólt. Na, mit lögdösödik? Nem tudja megvárni, amíg rákerül a sor? De bocsánat, én Friedrich vagyok. Mi? Micsoda Friedrich? Aha, maga az a híres Beck a buliból, aki lerúgta a Gyilkovics barátomat. De mondja, mit siet? Azért a 6 hónapért? Olyan sürgős az magának? De kérem, én az elnöki szobába szeretnék. Mit? Elnöki szoba maga? Azt mindenki mondhatja. Hiába, a futballban mindenkire ugyanazok a szabályok vonatkoznak, vagy legalábbis elméletben. A 20-as évek futballéletét meghatározta az 1926-ra szakadásig élesedő profi-amatőr vita. A nemzeti sportban megjelent leírás a Rákóczi úton tett képzeletbeli látogatásról már ennek az időszaknak az álnok viszonyait figurázta ki. Figyeljük az írás felütését. Az első szavak alighanem a ház aljában működő kéteshírű szórakozó helyre utalnak. Már esteledett, mikor a Rákóczi út 63 számú ház kapuja előtt megálltam. 2 kapu a házon. A baloldali kapun belülről halk zene és a szerelem folytó illata áradt, a jobb oldalin sötét emberek súrantak be, feltűrt gallérjukba húzva fejüket. A gusztusom erős ellenfél volt, de mégis győzött a kötelesség. Beléptem a sötét kapun. A sötét kapu volt persze az MLS irodái felé vezető lépcsőházé. Odabent 2 gyanús alak, a szövetség profipárti vezetőire, Fodorra és Malakira emlékeztető figura settenkedett homályos folyosókon, eldugott lépcsőházi zugokon át, félredobott kosarakon keresztül, míg nem egy titkos bejáratnál megállt, és a kulcsjukon át besúgta a jelszót, amatőr. Innentől adjuk vissza a szót a titkos megfigyelőnek. Az ajtó kinyílt és újra becsukódott. Én is átkúztam a kosarakon, kopogtam és vakmerően mormoltam a csodás szót. Amatőr. Az ajtó újra kinyílt, egy néger portás elámulva kérdé. Ilyen sok amatőr van? A 20-as évek egyszerre filozofikusan elméleti és pengősíthetően gyakorlati vitája vezetett a fizetett hivatásosok és a kedvtelésből futballozó amatőrök szétválásához, ilyen módon pedig a Budapesti Labdarúgó Szövetség elődjének megalakulásához. A szervezet mai igazgatójával, Lovász Tamás Istvánnal beszélgetünk. Az MLS-en belül is 2 csoport kezd kialakulni.
akik a profi futballt támogatják, és ennek a teljesen különválását szeretnék az MLS-en belül, és amit azért a 26 nyarára el is érnek, és 26 nyarán megalakul a Professzionális Labdarúgók Alszövetsége. A másik irányban azok a klubok vannak, akik továbbra is kiállnak az amatőr szellem mellett, és ebben ugye a BLASZ első későbbi elnöke, Zsarnócai János áll az élen. Az MLS vezetőinek a többsége, a régi nagy vezetők többsége marad a profi oldalon, hiszen ez nagyobb karriert, nagyobb presztízs jelent. Nagyon kevesen maradnak majd utána az amatőr oldalon. És hogy ki is volt az említett Zsarnócai János? Zsarnócai János a 19. század végén született, jogászként tanul és ügyvédként dolgozik, nagyon komoly társadalmi presztízst vív ki magának, a Magyar Máltai Lovagrendnek a tagja, a 38-as Máltai Világkongresszusnak, Budapesti Világkongresszusnak az egyik főszervezője egyébként. Már a 20-as években játékvezető, sőt alkori első osztályban is működik, más sportvezetői karriert is épített fel, a MAC színeiben építette fel ezt a sportvezetői karriert. 26-ra, mire ez a szétválás elindul, hogy amatőr profi szellem, ő már azért komoly vezetője a magyar labdarúgásnak, és ő a maga konzervativizmusával. A kortársak úgy emlékeznek meg róla, egy nehéz, önfejű, kemény, konzervatív ember. Nyilvánvaló minden korban a kortársaknak egy radikális önmagát, a maga világát keményen tartó ember mindig nehéz, ez is volt, de azzal a mentalitással kiállt az amatőr futball mellett, és ő vállalja föl az akkori magyar labdarúgás jelentős vezetői közül, hogy ide áll a budapesti amatőr labdarúgás élére. Ugye 39-ben már háború van, a politikai változások is elindulnak, ő ügyvédként dolgozik, mint mondtam, azért jelentős társadalmi szereplő a fővárosban. A háború befejezésével 1946-ban megvonják tőle az ügyvédi működést, közben meghal a fia, meghal a felesége a 39-ben és 46-ban, miután az ügyvédi praxist megvonják tőle, és gyakorlatilag teljesen a társadalom peremére szorítják néhány hónap alatt. 46 végén öngyilkos lesz. De térjünk vissza a 19. század végén épült patinás bérház különös világához. Itt a mellettem lévő első emeleti lakásban működött a Budapesti Labdarúgók Alszövetsége. Tehát valószínűleg ennek a lakásnak a Rákóczi útra néző ablakain keresztül figyelték a városi forgalmat azok a budapesti futballvezetők, akik egy-egy viharos fegyelmi ülés után rendezni kívánták gondolataikat. A Budapesti Futballszövetség életével járó zsivaj lárma azonban próbára tette a lakótársaknak a türelmét. Rövid hír a Nemzeti Sport egyik 1929-es számából. Váratlan és meglepő levelet adott át a postás az MLS-nek. Arról volt benne szó, hogy a Rákóczi út 63 számú ház gondnoka azonnali hatállyal felmondja a BLASZ által használt MLS helyiségeket, és azoknak 12-én déli 12 óráig való kiürítését kéri. A hangos futballviták miatt bosszús házmestert végül leszerelték. A BLASZ még 4 évig maradt a Rákóczi úton. Eljöttünk a Kúria utcába, a BLASZ mai székhelyére, ahol a Budapesti Labdarúgó Szövetség működik most már majdnem 30 éve. Kíváncsiak vagyunk arra, hogy az utódok mit őriztek meg a budapesti labdarúgás hőskorának emlékeiből. Én azt gondolom, hogy a legnagyobb büszkesége ennek a szövetségnek, hogy megvan az első eredeti tanácsülés, alapító tanácsülés. Eredeti jegyzőkönyve az eredeti aláírásokkal a végén. A fővárosi labdarúgás történeti emlékeit becsben tartó Lovász Tamás István igazgató hangsúlyozza, a történelmi Magyarországon a futballélet Budapesten kezdődött. Az MLS-t budapesti csapatok alapították 1901-ben, az első vidéki bajnokság csak 1907-ben indult, és a 20-as évekig Budapest adta a magyar futball elitjét. Mentőmunkájának is köszönhető, hogy az irodában ma is megtalálhatók a BLS közel 100 éves évkönyvei, számos futballtörténeti kincs és néhány ősi trófea, így az első világháborús időkből megőrzött vaslabda is. A vaslabda, mint minden a 10-es, 20-as években nagyon sok egyedi trófeát, serleget hoznak létre. Én azt gondolom, hogy az 1903-as ezüstlabda mintájára hozzák ezt létre a Ganz gépgyár. Az első világháború idején az ifjúsági csapatok számára kerül kiírásra. A BLS történet kezdeteit vizsgáló filmünket talán nem is zárhatnánk illőbb módon, mint az első elnök Zsarnócai János hitvallásával. Az amatőrsport ereje a tömegek önzetlen, áldozatos munkájában rejlik, a nemes és ideális célért való rajongásban.
Ennek tudata és a meggyőződés ereje irányítsa azokat, akik sport vezetésére vállalkoznak.